Sziasztok, itt vagyunk Dunaszerdáján a Fight Explosion gálán, ami egy szlovák bajnokot kereső sorozatnak az első állomása volt, és a piramis rendszernek az egyik leglátványosabb mérkőzését vívta Boráros Gábor, aki itt áll mellettem. Tiszteltem, szia! Sziasztok! Szia Gábor, mesélj erről a rendezvénysorozatról, mit kell tudni erről? Ez így Szlovákia országon belül indult egy ilyen piramis rendszerű bajnokság, ami 70 kg súlycsoportban, minden igaz 8 versenyző indul az első körben, ebből most lement, vagy le kellett volna menni 3-nak, de mivel egy nem jött el, ezért 2 mérkőzés zajlott le. További mérkőzések lesznek még más rendezvényeken, azt még nem tudom, hogy hol, de most már ezt sikerült megnyernem, ezért én sikeresen továbbítottam a következő fordulóba, aminek a végén, a bajnokság végén pedig az országos bajnok az, aki megnyeri. Látványos bunyót csináltál, hogy érezted magad a Ketremben? Igyekeztem minél keményebb és jobb meccset vívni, mivel hazai közönség előtt, ismerősök és a családom előtt harcoltam, ezért igyekeztem a legjobb formámat nyújtani. Sikerült is, első menetben TKO győzelmet aradtál. Készültél erre? Tehát, ahogy mondtad, a ismerősök előtt voltál minél? Igen. Ez valójában érezhetően nagy sajálmét idegen helyeken bunyózni, mert bizonyítási vágy az bennünk van. Persze készültem is rá keményen, úgyhogy nem adja magát, de mivel keményen edzettem, ezért most megtérült a befektetés. Ez egy új kezdeményezés Szlovákiában. Mondhatjuk, hogy a célod, hogy megnyerd az egész sorozatot. Igen, mindenképp. Okay. Sok sikert kívánok a továbbiakban, és amennyiben lehetséges, akkor követünk téged ebben a Köszönöm szépen. Köszönjük.